Sziasztok! Ma megnézzük azt a 6 befektetői hibát, amely a legtöbbször vezet veszteséghez. Arra, hogy hogyan nyerj, sokféle jó megoldás létezik, de ennek mindegyike magában foglalja azt, hogy az itt felsorolt hibákat nem követed el. Ha te is találkoztál már ezekkel, vagy éppen ki tudod egészíteni a listát, szívesen látom a kommentedet, vagy ha kérdésed van, mert keresed az irányt, vedd fel velünk a kapcsolatot a leírásban található linken keresztül. Ekkor egy olyan munkatársunkkal tudsz találkozni, aki megfelelő engedélyekkel rendelkezik, és az összképet nézi. Nézzük is az okokat. Az első, amikor tapasztalat és tudás nélkül vágsz bele. Ezt szokták még a kisbefektető tragédiájaként is apostrofálni. Hogy is néz ez ki? Az átlag kisbefektető önmagától nem sokszor mutat érdeklődést azok iránt az eszközök iránt, ahol az árfolyam lent van. Valamiért úgy gondolják, hogy ha olcsó, akkor az nem jó, mert ha eddig sem nőtt, ezután sem fog. Így a kutyának sem kell. Pedig ez egy vételhez alkalmas helyzet, amit a nagy befektetők tudnak, és amit amúgy a zöldségesnél is tud mindenki. Elvégre a paradicsomra sem mondod azt a nyár közepén, hogy most ugyan olcsó a szép és mosolygós termés, de nem főzünk le csót, hanem megvárjuk, míg februárban aranyáron lesz a hozzávaló. Csak a befektetéseknél sokaknál nem áll össze, hogy alacsony árnál venni szoktak, magasnál meg eladni. Amikor a nagyok elkezdenek pénzt önteni ebbe az alulértékelt eszközbe, a megnövekedett kereslet miatt ennek az ára is elindul felfelé. Minél inkább arról szólnak a hírek a tévében, a rádióban vagy az újságokban, hogy emelkednek az árfolyamok, a kisbefektetőket annál inkább érdekli a téma. Így beszállnak az emelkedő szakasz vége felé. Az, aki ért a pénzügyekhez, az különböző mutatókból vagy éppen összefüggésekből már látja, hogy egy eszköz esetleg túlértékelt, így ideje kiszállni, még mielőtt túl késő lesz. Elvégre az árfolyam nyereség elérésének legegyszerűbb módszere, ha olcsón veszel, drágán pedig eladsz. Csak tudni kell, hogy mikor mit kell lépned. A kisbefektető viszont nem ismeri a játékszabályokat, így zuhanás után adja el. Megvette drágán, eladja olcsón. Azaz összefoglalva, azért ér őket veszteség, mert vesznek, amikor már inkább el kellene adni, és eladnak, amikor vételi lehetőség van. Még mielőtt megkérded, hogy akkor a nagyok csak nyernek? A válasz, hogy nem. Árfolyamesés előfordulhat akkor is, amikor egy külső tényező hat a folyamatokra. Más kérdés, hogy a tudásuk miatt a nagyok nem sétálnak bele olyan könnyen azokba a hibákba, amiket ebben a videóban láthatsz, így közel sem viseli meg őket annyira az esés. A másik hiba, amit a kisbefektetők jellemzően elkövetnek, hogy belekeverik az érzelmeket. A pénzügyek a számok világa. Nyilván örülhetsz a sikereidnek, élvezheted az elért eredményt, de ezeket utólag tedd. Ha valaminek nincs helye a pénzügyekben, akkor azok az érzelmek. Az átlag kisbefektetőt azért éri sokszor veszteség, mert belekeveri ezeket, vagy éppen adott esetben csak az érzelmeket használja. A legtöbbször a félelmet és a kapzsiságot. Félni sok mindentől félhet. Félhet a kimaradástól, ezért akkor is beszáll, amikor már nagyon nem kellene, vagy éppen olyan helyre is beszáll, ahova csak az ismerősök miatt teszi. Elvégre, ha minden barátja jónak tartja, félhet attól is, hogy mit fognak hozzá szólni, hogyha más a véleménye. De a félelem megjelenik pánikként is, amikor az árfolyam lefelé mozdul. Ekkor nem kivár, hanem menekül. A kapzsiság pedig a józan eszet írja felül. Amikor azt hallja a kisbefektető, hogy valaki magas hozamot ígér, emellé még garanciaként azt mondja, amit hallani akar, de alátámasztani már nem tudja, akkor nem elgondolkodik, hanem azonnal igent mond. A magas hozam ígérete mindent felülír. A következő hiba a nem megfelelő perspektíva használata. Amikor túl közel vagy valamihez, akkor elveszlik a lényeg. Info nélkül, a teljes kép átlátása nélkül pedig eszméletlen nehéz jó döntést hozni. Amikor nem lépsz egyet hátra és nem látod a teljes helyzetedet, akkor nagyon könnyen belefuthatsz abba, hogy egy olyan helyzetre mondasz igent, amely egyáltalán nem illeszkedik a céljaidhoz. Ez vagy akkor kerül neked nagyon sokba, amikor mégis kiszállnál belőle, vagy akkor, amikor nem azt az eredményt éred el, mint tervezted. A nem megfelelő perspektíva problémája megjelenhet akkor is, amikor a megfelelő eszközt választottad, de éppen egy-egy részlet miatt olyankor szállsz ki egy helyzetből, amikor még nem feltétlenül kellene. Ez lehet akár egy mutatószám is, amit hallasz valamely elemző nyilatkozatából, de mivel nincs két azonos helyzet, így nem árt, hogyha a teljes képet nézed. A következő hiba a sorban, amikor nem a megfelelő forrásra támaszkodsz.
A helyzetedet tovább ronthatja, amikor a te pénzügyi tanácsadód a tévé és a rádió. Ugyanúgy, mint bármely más szakma képviselői, mondjuk az orvosok, a tanárok, de akár egy jó nyomozó is, egy megbízható pénzügyi tanácsadó is éveket tanul azért, hogy a saját munkáját megfelelő szinten tudja elvégezni. Ez pedig egy olyan tévéműsor nem tudja pótolni, amely a szenzációból él. A tévében jellemzően csak az olyan híreket fogod hallani, amely az átlagember figyelmét felkelti, mindezt olyan szinten, amit mindenki megért. Ennek megfelelően ilyen szintű híreket hallasz, hogy a tőzsdei árfolyamok minden idők legmagasabb szintjén van, szárnyalnak a részvények. Vagy mondjuk a jegybank kamatot emelt. Esetleg hallhatsz olyat is, hogy sokan keresik a befektetési célú ingatlant. Ez eddig szép és jó, de nem tudsz semmit az események hátteréről. Így csak olyan dolgokat nem fogsz ebből megtudni, hogy miért történik. Meddig tart még az adott esemény. Vagy éppen, hogy milyen következmény várható, és mindez milyen időtávon. Azaz csak az nem derül ki, hogy a számodra mi a helyes lépés, mit tudsz ezzel az infóval kezdeni. A következő gyakori hiba, amikor egy szuper irányt választasz ki. Azaz, hogy ha veszteséget szeretnél, akkor válasz magadnak egyetlen tuti befektetést, ami szerinted megfelel minden célodnak. Természetesen nem muszáj ismerned ezt az eszközt, elég, ha ezt mondják róla. A kisbefektetők sokszor szenvednek el veszteséget a diverzifikáció hiánya miatt. Mert mi van, hogyha az az egy tuti mégsem jön be? Vannak, akik már ismerik ezt a fogalmat, mármint a diverzifikációt, és igyekeznek is használni. De még nincs meg a megfelelő ismeretük arra vonatkozóan, hogy mégis miből lehetne választani. Ekkor fordul az elő, hogy kiválasztanak több, amúgy teljesen ugyanolyan tulajdonságokkal bíró eszközt. Elvégre mind jónak látszik. Tévedés ne essen, jók is lehetnek, csak nem feltétlenül együtt. Ha felfelé menet teljesen együtt mozdulnak, akkor ne lepődj meg azon, hogyha lefelé is ugyanezt látod. A diverzifikáció helyes használatánál a kockázatodat csökkented, ennek végrehajtásához pedig két dologra kell mindenképpen figyelned. Az egyik az eszközök közötti diverzifikáció. Nyilván több irányt is választhatsz, itt az egyszerűség miatt mutatok kettőt. Ekkor választhatsz különböző eszközosztályokból, például kötvényekből, részvényekből, választhatsz területi megosztás szerint, azaz különböző földrajzi vagy gazdasági területekből, de ha már nagyon profi vagy, akkor akár a részvényeket önállóan is továbboszthatod, például növekedési és osztalékfizető irányba. A másik, amit ezzel együtt szükséges nézned, az időbeli diverzifikáció. Ahogy az idő halad, folyamatosan szükséges kiigazítanod a befektetéseidet. Egy olyan tervedhez, ami jelenleg 5 év múlva esedékes, és 10 éve még egy hosszú távú megoldást választottál hozzá nagyon helyesen, ahhoz most már ez az eszköz nem ideális, szükséges az átsúlyozás. Az időbeli diverzifikáció ugyan magában foglalja az idő kezelését is, amely az időbeli korlátok ismeretét is magában foglalja. Azaz kezeld az időt szabadon. Ezzel pedig el is érkeztünk a mostani lista utolsó tagjához, ami nem más, mint az időbeli korlát. Nem véletlen, hogy a részvényeket 5 éven túli időtávra ajánlják, de az ajánlott időtávokat megfigyelheted bármely más eszköznél is. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy addig ott is kell csücsülnie a pénzednek. Ez összesen annyit jelent, hogy tervezz úgy, hogy tehetsz, amit akarsz, de a piac nem hozzád igazodik. Tegyük fel, hogy egy növekedési potenciállal rendelkező irányt kiválasztottál. Jelenleg úgy tűnik, hogy 2 év múlva éri el az árfolyam azt a szintet, ahol ki szeretnél szállni. Azaz megfelelő elemzés után az látszik, hogy most ugyan még nagyon lent van az árfolyam, lehet egy darabig még lent is marad, de ez alatt a 2 év alatt rendeződik minden, és jelentős árfolyam emelkedést tapasztalsz majd meg. Az időbeli korlát nélküliség, amikor szabadon kezeled ezt az időt, itt annyit jelent, hogy ha nem 2 év, hanem 5, akkor sem esel kétségbe. Elvégre az elemző nem jós. Van, amit kiolvas a számokból, de van, amit nem láthat előre. A probléma legtöbb befektetőnél ott kezdődik, hogy olyan pénzeket is elhelyez ilyen eszközökben a várható növekedés és nyeresség reményében, amelyre viszonylag rövid időn belül szüksége van. Mondjuk 1-2 éven belül életbevágó a számára, hogy legalább a tőke visszajöjjön, de ha lehet, nyerjen is rajta. Ez pedig innentől inkább hazárjáték, ami ha nem jön be, akkor veszteséget és teljesen szükségtelen stresszt okoz.
Összefoglalásként elmondhatjuk, hogy ezeket a hibákat természetesen nem csak külön-külön tudod elkövetni, hanem szabadon is kombinálhatod őket. Azaz, ha nagyon tutira akarsz menni, hogy veszteséged legyen, akkor a tévéhíreire támaszkodva kiválasztasz egy olyan eszközt, amelybe egy elég nagy felfutó szakasz után, de még a visszarendeződés előtt szállsz be.